korán kezdeni, igaz ez a labdarúgásra is. Az olasz focisuli óvodásoknak is tart foglalkozást, de azt hangsúlyozzák, hogy nem futballedzésről van szó, hanem sok-sok játékról, ahol néha a labda is előkerül. Szoktunk focizni, ügyesik pályákat csinálni, kapura lőni, meg a végén lesz foci is, tudunk gólt lőni, meg cselezni. Foci edzés óvis módra. Azért a kicsik foglalkozása még nem annyira sportág specifikus, ahogy ők látják. Nem futballedzést tartunk, hiszen ebben a korban meg kell tanulnia járni, futni, csúszni, mászni a gyermeknek, és hogyha mi egyből specializáltan a labdarúgással kezdünk el foglalkozni, akkor 3 hét múlva itt senki nem lenne, hiszen nincsenek olyan élményeik, amitől ők ezt a játékot megkedvelnék. Tehát a mi feladatunk elsősorban az, hogy megszerettessük velük a játékot, megszerettessük vele a játszást, és azon belül természetesen a labdát próbáljuk fókuszálni. Persze a labda meg a focia minden már ebben a korban is. Neked ki a kedvenc játékosod? Nekem Neymar. Na, és őt miért szereted? Csak mert szépen tud cselezni, meg szépen tud kapura lőni. És szoktad azt gyakorolni, amit Neymar csak szokott? Igen. Na és hogy megy? Jól. Azt meg elmondod nekem, hogy ki a kedvenc játékosod? Ronaldo. Na és ő például miért tetszik neked? Jó cselez, és szabadrugásban jó rúg. Na és te is olyan szeretnél lenni, mint Ronaldo? Igen. Gyakoroljuk a cseleket, passzolgatásokat. Na és milyen cseleket tudsz már? Hát olyanokat, hogy így elrugom erre, meg például arra. És még ki az a nagy játékos, akire hasonlítani szeretnél majd? Zsombi, ő még nem jött meg, de nagyon jó focistás. És hogy valóban jó-e már ilyen korán elkezdeni? A gyerekek mosolya önmagáért beszél, nem is kérdés, hogy jó ötlet már óviban is focizni. Mini jégkorongozó